olvasni egy igét, a Példabeszédet 4:20-21-et, és 22-t, azt mondja, fiam, hallgass a szavamra, gondosan figyeld, amit mondok. Tartsd a szemed előtt, vésd a szíved mélyébe szavaimat, mert életet adnak, ha megragadod őket, egészséget és gyógyulást egész testednek. Az az ige, hogy tartsd a szemed előtt, az angol fordításban ez szó szerint arra vonatkozik, hogy legyen előtted, a szemed előtt. Mit jelent ez? Lásd magad előtt. Lásd magad előtt. Mit? Az ő szavai. Lásd magad előtt. Azt, hogy ott vagy Isten trónja előtt. Lásd magad, hogy ténylegesen, amit Jézus mondott, hogyha ketten vagy hárman együtt vagyunk, az ő nevében, ő itt van közöttünk. Lásd magad előtt, hogy ő ténylegesen itt van. Ő ezt nem jelképesen értette, hanem szó szerint. Lásd magad előtt azt az igazságot, amit mond az ő beszédében. És amit ő mond az ő beszédében már 11:24-ben, ha valaki azt mondja ennek a hegynek, hogy ugorjon a tengerbe, és a szívében nem kételkedik, hanem elhiszi, hogy amit mondott, az meg lesz neki, akkor az meg lesz neki. Lásd magad előtt, bármilyen hegy is van előtte, bármilyen problémád is legyen. Itt vagy most az ő trónja előtt, Jézus itt áll előtte, s mondhatsz neki bármit, légy bátor, szólj a mesteredhez, szólj a vőlegényedhez, ő Jézus, aki itt van most, ő az életed, egészséged, ő a szabadságod, a gyógyulásod, ez a Jézus itt van most, hogy megérintsen téged. Elhiszed ezt most? Nyújtsd ki a kezed felé, nem muszáj fizikailag, ha nem akarod, de legalább a szellemedben tedd meg, hogy kinyúlsz felé, és látod, amit ott van előtte, és hogy kinyúlsz felé, lásd azt, hogy ő ugyanúgy nyúl felé, és megfogja a kezed, és azt mondja, szeretlek. Bárhová mész, ne
meríts be most bennünket a te szerelmedbe, meríts meg most bennünket, úgy, mint a vízbe, mint a folyóban, hadd ússzunk, ne csak bokáig érjen, ne csak térdig érjen, ne csak combig érjen, ne csak derékig érjen, hanem árasszon el. A vízből iszol, soha többé meg nem szomjazol, ha ebből a vízből iszol. Élő víznek folyamai ömlenek a te bensődből, a te bensődből, a te bensődből. Meríts most ebből a vízből, az élet vizéből. Thank you.